Azt akarja ő. Ne arra útnál úgy nem megy. Jól van, Nagyon. semmi baj. Igen, Így igen. nézett, Nem is meg, nem tette meg magát. Nem ilyet tényleg. Még most is ugyanaz. Nem ilyet tényleg. Nem. Már ettől nem. Nem jó felráztatod a sabokára. Kemény hátú bogarat játszol? De ügyes vagy. Nagyon ügyesen, igen. Jól. Még egyszer? Úgy a fejébe, hogy a kis arca látsza, hogy a... Na, húzd föl, Kristóf. Megsziválja, hiszem a fogaival először. Hát mit csinál? Hát mit csinál? Hogy fog keresni titeket? Nem te. Hol ez a sok ember, igaz? Igen. Ritkán. Nagyon ritkán. Hihetetlen. Ennyire felpörög, mert Milyen borzalmas ez a nagyon gyerek. ritkán. Produkálja magát. Egyre fejre kicsit a sapkát látsd az apja is, hogy áll neki. Jaj, de csinos vagy. Jaj, ide a párnak. Hol vagy, Kristóf? Hol vagy? Hogy vagy? Így megfogja a szálakat a fejbe. Na hát nézzem. Hogyan neked egy jó sapka. Így. Jaj, de cuki vagy. Ne arra! Hátra! Úgy! Úgy! Igen. Legyen ott nem, hogy Na, lebuktam. Igen. Lebuktam. Most megvagy. Kokocs! Ezt nagyon szereti. Kokocs! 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 Ilyen gyorsan. Tőle. Igen, aztán nem bírod. Azt hiszem, a megszerzőimet meglopogtatta, azt hiszem.